Ez itt nem a szabad egyetem. Ne rám céloz, lőd a páncélost. Király! Most meglátják, hogy hőhatásra mindenkinek fő a társa. Sisakod fel! Amit most mondok, azt jól véssétek az eszetekbe. A jó ügynök nem pánikol extrém esetekbe. Most ezt fogjuk gyakorolni. Ezer édes, hogy a Verda ajtómentes? Hát azért, hogy könnyebben menjen majd a mentés. Minek a fejvédő? Hát azért, hogy a teszt ne hagyjon nyomot az agyon olyan nagyon. Tűz! Mondtam, hogy ne tapizd a sebváltót, te balfarok! Hozzá se nyúltam. Francba ezt az ócska vasat majdnem teljesen kivasalt! Jó, Te higgadjál! pofálol ilyen hígadgyal! Ezt a szemetet! Teszi az egészet. Mondj csak le, menő.